Kutyafuttató felnőtt játszótér és bárka. A tervek szerint a kamaraerdei hosszúréti patak mentén valósul meg az, ami a lakótelepiek tetszését nem nyerte el. Folyamatban lévő projektek. Beruházások és tervek a posta, a nyugdíjas ház, a lakótelepi közösségi ház és a csiki pihenőkert fejlesztésére. És 8 verses könyve, illetve egy novellás kötete jelent meg. Térei János író-költő volt a vendége Salamon Suba László beszélgetések sorozatának a Művelődési Központban. Kezdődik a Városi Magazin. A stúdióban Kállai Lajos. Jó estét kívánok! Úgy tűnik, kamaraerdőn valósul meg mindaz, amiből a lakótelepiek nem kértek. Vagyis a hosszúréti patak fejlesztési terveibe került át a bárka, amit eredetileg az Ifjúság utcánál szerettek volna megépíteni, és a felnőtt játszótér is, ami szintén az Ifjúság utcai parkban kapott volna helyet, ha az ott élők egy része nem tiltakozott volna ellene. A már megvalósult focipálya mellé terveznek még kiszolgáló helyiségeket és parkolót is kamaraerdőben, de mindezek előtt a terület legnagyobb problémáját, a felszíni vízelvezetést szeretnék megoldani. Az első elképzelés az volt, hogy itt volt egy nagy szabad terület, hogy itt majd készül egy kutyafuttató, de hát itt a focipálya az egy kicsit ezzel az állapoton változtatott, úgyhogy máshová kellett tervezni a dolgot. A következő elképzelés az volt, hogy itt a focipálya mellett lesz egy parkoló, ami nyilván, hogyha itt meccsek lesznek, szükségessé válik, meg beindul a játszótér is, akkor is kell a parkoló, amivel ugye idáig eljönnek az autóval az emberek. Ezért a tervek szerint átkerült volna ide a terület sarkába, itt a busz megállótól a patak felé eső részre a kutyafuttató helye. Tehát aztán a felmérések szerint úgy alakult a dolog, hogy jobb lenne azt az út túloldalára áttenni, és tartalékterületnek megtartani ezt a részt, ami a kutyafuttató területe lett volna, hát ha bővítésre lesz szükség, már ami a parkolókat illeti. Úgy tűnik, egy kutyafuttató kialakítása a legnehezebben megoldható problémák közé tartozik Budaörsön. Ennek ellenére kamaraerdőn a tervek már adottak, és talán ellenállásba sem ütközik a megvalósítása. Emellett a hosszúréti patak melletti terület fejlesztési elképzelései is megfogalmazottak a részönkormányzat ülésén. Tervek azok mindig vannak bőséggel, de most a megvalósítás mesdjére is léptünk. Hétfőn volt az utolsó részönkormányzati ülésünk, ahol éppen ennek a területnek a rendezési tervét néztük végig. Nagyon jó kis terv, reméljük, hogy pénz is lesz a megvalósítására minél előbb. Ennek itt a középpontja a mögöttünk látható harmadik focipálya itt a patakparton. De hát ha már elkészült a harmadik is, akkor nyilván a környezetét is rendezni kell, meg hogy a működés is zavartalan legyen, némi kiszolgáló helyiségekre, épületekre is szükség van. Itt a hátunk mögött levő résznél lesz a melegítő pálya. Ennek az alsó végében, ezen a területen pedig a felnőtt és a gyermekjátszótér. Mögötte, itt a kiszögelés részben, ahol most azok a sűrű fák vannak, ott lenne a bárka, és mögötte pedig egy kis tó, ami egyébként egyúttal záporvíztározóként is működne. Ha a források rendelkezésre állnak, ehhez még egy kis 8-as alakú futópályát és egy kerékpárutat is szeretnének kiépítetni, ezzel egy valóságos sport, szabadidő és rekreációs területet létesítve a hosszúréti patak menti területen. Víztározó nem csak a felső, hanem a terület alsó részén is kiépítésre kerül. A területnek az egyik legnagyobb problémája a felszíni vízelvezetés. Ugye régen nem voltak burkolva az utak, jobban elszivárgott a csapadékvíz, mióta az utakat szépen leburkoltuk, egyre több víz jön le a lejtős részeken egészen a hosszúréti patakig, mert hát hova máshova folyjon a víz. Na most volt már egy olyan eset, hogy itt a patak mellett raktuk a zsákokat, mert árvíz volt, persze mindenhonnan beleömlött a hatalmas mennyiségű víz, kiöntött a patak. Ezt elkerülendő, nagyon bölcsen a vízügy azt írta elő, hogy ha újabb vizeket szeretnénk a patakba bevinni, akkor azokat egy kis záporvíztározóval kell ellátni, hogy ne egyben a patakba ömlőjön a sok víz, hanem legyen egy puffer terület, ami fölfogja a lezúduló csapadékvizeket. Ez a kettes számú záporvíztározó, amit a hátunk mögött látszik, ez készül éppen. Félkész állapotban van.
abba kellett hagyni az építését, mert a tervezett méretet nem sikerült megvalósítani, és a területen egy nagyomású gázvezeték megy keresztül, ami persze nem ott megy, mint ahol a rajzokon jelölve volt, ez furcsa is lett volna, hogyha így van. Ezért aztán a kijelölt területen nem fér el a szükséges méretű záporvíztározó, mellette egy kis bővítésre szorul, ennek a tervezése folyik most éppen. A következő hasonló esővizes probléma valószínűleg láttátok már, ha nagy eső esik, akkor a vasúti átjárónál általában elönti a víz az utat, és akkor az autóbuszjáratok meg a személygépkocsik se nagyon tudnak közlekedni egy pár napig vagy egy pár óráig, attól függ, hogy mekkora eső esett. Hát ott is majd valamilyen megoldást találni kell a dologra. Azt tudom, hogy a területre elkészült ott is egy általános rendezési terv. A költség vonzata olyan a dolognak, hogy az egyelőre még várat magára. Ezzel párhuzamosan sokan szorgalmazzák azt is, hogy a helyi térfigyelő rendszert építsék ki, megóvva ezzel a területen megépülő sok-sok új létesítményt. A város fejlődéséről, fejlesztési elképzeléseiről beszélgetünk a következő bő 10 percben. Márton F. István, a polgármesteri hivatal főépítésze van itt. Jó estét kívánok! Tisztelettel köszöntök mindenkit! Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat, mert hogy rengeteg kérdésünk van, mivel rengeteg projekt van folyamatban a városban. Sok mindenről lehetett hallani, de nem tudjuk, hogy ezek hol állnak. Nyilván a költségvetés függvénye, hogy mi az, ami megvalósul belőle mondjuk idén, vagy egy-két éven belül. Tehát konkrétumokat ilyen értelemben még talán nem tudunk mondani, hogy elindul, de már terveket talán igen. Nézzük végig a különböző projekteket. Kezdjük a nagy posta épületével. Hosszú-hosszú ideje gyakorlatilag üresen áll az épület. Egy telekcserével szerezte ezt vissza az önkormányzat, sok terv, elképzelés volt, most már végleges, hogy mi lesz ott, ha lesz? Most a posta épülettel ott tartunk éppen, hogy mivel tényleg elég régóta ott áll hasznosítás nélkül, illetve részleges hasznosítása van, hogy szeretnénk megoldani a hasznosítását az épületnek. Erre kétféle lehetőség van. Egyik lehetőség az, hogy kiírni egy pályázatot az egész épület hasznosítására, a másik része pedig az, hogy egy olyan fejlesztési koncepciót elkészítünk, ami alapján irányítottan van elképzelve az, hogy milyen fejlesztési tervek lehetnek. Ennek a részeként már elkészült az egész épületnek a kiviteli tervszintű nagyon alapos felmérési terve, és az elmúlt évben pedig elkészítette a tervező csapat azt, hogy milyenféle fejlesztési lehetőségek lennének. Ezt a képviselőtestület elfogadta, még az előző testület. Éppen kedden volt egy informális ülés a képviselők részére, amikor is ezek több terv között a postaépületnek a terveit is bemutattuk, azért, hogy az új képviselőtestület is teljesen megismerhesse a terveket, és ennek alapján tudjunk a fejlesztés irányába tovább menni. Most konkrét túl a tervezéssel kapcsolatban még fejlesztéssel kapcsolatban még nincsen. De ezek a tervek miről szólnak? Tehát ez egy kulturális létesítmény lesz? A művelődési ház költözik majd oda, és még számos kulturális funkció? 3300 négyzetméter van, tehát ezt a művelődési ház nem tudja önmaga betölteni. Többféle lehetőséget vizsgált meg eddig a tervezőcsapat az önkormányzat megbízásából, hogy mik kerülhetnek oda bele. Ennek egy lezárt koncepcióterve el lett fogadva és elkészült. Most ennek a tovább érlelése kezdődik meg majd valószínűleg rövid időn belül. Építészetileg pedig úgy néz majd ki, hogy a homlokzat, ha fel is újítják, de az nagyjából marad? Hát erre is több variáció van. Három alapvetően különböző variáció készült el eddig. Az egyik variáció, amikor a külső az megmarad, tömegen belül bontottak ki a tervezők födémeket, és egy nagy teret ezzel kialakítva. A másik, amikor egy nagyon alacsony bekerülési költséggel minden szerkezet megmarad, és egy minimális átalakítással tervezett egy hasznosítás. A harmadik variáció pedig az, amikor egy nagy színháztermet alakítottak ki, amikor is ebből a kubusból kitér a megvalósítás, nyilván, hogy ez a legdrágább variáció. Ez a kubusból kitér, ez azt jelenti, hogy... Tömegből. De akkor ez azt jelenti, hogy kívülről is változik. Ez kívülről is változik, tehát a templomtér felőli homlokzat esetében ott változás egyik variációban sincsen. A keresztszárny, a régebbi keresztszárnyból van ez a kitüremkedés, ez az épület bővítés tervező. Ez mikor realizálódhat? Tehát ez idejében talán már eldől, hogy mi történik, nem? Az, hogy a tervezéssel hogy haladunk tovább, én azt gondolom, hogy az dől el, illetve
illetve szerintem az fog rövid időn belül eldőlni, hogy az önkormányzat kiír egy hasznosítási pályázatot, amit az egész épületre kiír funkció nélkül, és akkor azzal meglátjuk, hogy azzal lehet előrébb jutni. Ha nem, akkor szerintem egy egész intézményfejlesztési koncepció keretén belül lehet eldönteni azt, hogy a posta épületébe milyen intézmények kerüljenek bele. De ez, hogy hasznosítási pályázat, ez mit jelent, hogyha valaki azt gondolja, hogy irodákat telepít, hogyha ide valami olyan létesítményt telepít, és úgy mellette akkor legyen ott a műfáz is? Jelenleg folyik ennek az előkészítése, még előkészítési szakaszban van, még a képviselőtestület elé se tártuk elé a munkákat, csak megkaptuk a feladatot, úgyhogy erre még pontosan, konkrétan nem szeretnék nyilatkozni. Megvannak a tervek, hogy mi legyen a hasznosítási pályázatba a kiírás, de ez még most fogalmazódik meg. Amint ez megtörtént, akkor nagy szeretettel fogom ezt a tájékoztatást megadni. Oké, de reálisan mikorra várható, hogy itt bármi is megvalósul és birtokba lehet venni? Rövid időn belül eldől az, hogy az a milyen feltételekkel tudja kiírni az önkormányzat a hasznosítási pályázatot. Arra rövid időn belül eldől az, hogy érkezik-e be olyan pályázó, amit az önkormányzat el tud fogadni, hogyha nem, akkor meg folytatódik tovább a tervezés. Tehát én azt gondolom, hogy a tervezés, illetve a hasznosítási elképzelések az idén ezek el fognak dőlni, és akkor utána fog tudni tovább folytatódni érdembe, de az, hogy a tervezésből kifolyólag intézmények oda kerüljenek a posta épületébe, ez idén ez biztos nem lesz. A másik nagy téma, ami itt a választási műsorok kapcsán mindig felmerült, párthovatartozástól függetlenül minden képviselőjelölt említette, majdnem mindenki, ez az Árpád utcai kisegítőiskola. A legnagyobb probléma itt az iskolában az, hogy a mellékhelyiség az udvaron van, tehát kabátot kell venni, és ki kell menni, hogyha valaki a dolgát el akarja intézni. Hát ez azért tényleg most már így 2015-ben nem olyan frankó. Ezzel kapcsolatban két jó hírrel is tudok szolgálni, hiszen itt az Árpád utcában vannak jelenleg a nyugdíjas klubok, és ugye ennek okán ez az épületnek a fejlesztése nem tudott még eddig megtörténni. A terveket elkészítettük, elfogadott engedélyezési terveink vannak az Árpád utca fejlesztésével kapcsolatban, sőt a nyugdíjas klubnak az elhelyezésével kapcsolatban történt tervezési megbízást is teljesítette a tervező. Most van engedélyezés alatt, valószínűsíthetően egy hónapon belül ott is az engedélyezési tervek jogerőre fognak emelkedni, és annak alapján egy új helyre tud a nyugdíjas klub elkerülni, aminek a költségvetés jelenleg úgy néz ki, hogy azt a szükséges pénzösszeget, ami szükséges arra, hogy meg lehessen valósítani, ez biztosítani fogja, tehát ez azt jelenti, hogy idén a nyugdíjas klub a Szabadság utca színház melletti telkén nagy valószínűséggel meg fog épülni, ennek kapcsán pedig, mivel a nyugdíjas klub elkerül az Árpád utcából, oda is biztosította a költségvetésbe az építkezéshez szükséges összeget a képviselőtestület, tehát nagy valószínűséggel idén az is be lesz fejezve ennek a projektnek a kivitelezése. Ugye azt mondja, hogy biztosította az önkormányzat, tehát még nincs elfogadva a költségvetés, de akkor feltételezzük, hogy elfogadja a képviselőtestület. Viszont hosszú ideig arról volt szó, hogy az ilyen fejlesztések csak akkor valósulhatnak meg, ha a kért 2 milliárdos hitelt az államtól a város megkapja. Na most erre hosszú ideig még választ sem kapott a város, és most úgy néz ki, hogy nem kap ilyen hitelt Budaörs. Mégis akkor lesz pénz ezekre a beruházásokra? Mint ahogy említette, tényleg még elfogadás előtt áll a költségvetés, hétvégére fog elkészülni a költségvetés tervezet. Nagyon fontos az, hogy milyen lehetőségek vannak, és hogy milyen fejlesztések vannak, amibe ezeket a pénzeket szét kell osztani. Ez a két fejlesztés, ez kiemelten fontos, és ezért a 2 milliárdos hitel nélkül jelenleg a tervezetben úgy van, hogy azt idén meg szeretné valósítani az önkormányzat. Nyilvánvalóan a február 25-i képviselőtestületi ülés után, amikor is a képviselőtestület elfogadja a költségvetést, akkor lesz erre pont téve, hogy ez tényleg sikerül-e így ezt a csoportosítást megvalósítani, vagy sem. Egy másik terv, amiről szintén lehetett hallani, ez a Csiki pihenőkert fejlesztése, és hogy a régészeti kiállító hely a Károly Király út és a Szabadság út kereszteződéséből a régi óvoda épület elköltözne. Tehát egy, fejleszteni kell a Csiki pihenőkertet, ott milyen fejlesztéseket képzelnek, hogyan és mikor. Kettő, mi lesz ott akkor a régi óvoda épületében? Ez is egyeztetés alatt van, ez a keddi informális ülésen, ahol a képviselőkkel egyeztettük ezeket a kérdéseket, ez is felmerült napirendi pontniként. A képviselőtestületnek egy újabb döntést kell majd hozni ez ügyben. Nagyon sok olyan nyitott kérdés van, amire meg kell
adni a választ, illetve vannak olyan kérdések, amik már régóta eldöntöttek, csak nagyon fontos, hogy ez kiemelten meg legyen ismételve. Hiszen a Csiki pihenőkert Budaörsnek jelenleg egy olyan területén van, ami egyetlen egy az Elem Magyarország néven ismert területnek a végén van, amiről kell dönteni a képviselőtestületnek, hogy igenis ezt a területet meg akarja tartani, és csak a mögötte lévő területet fogja értékesíteni abba az esetben, hogyha értékesíteni tudja. Ez egy olyan tartalékterület, ahol egy olyan fejlesztéseket lehet létrehozni, akár egy új másik városi alközpontot, vagy olyan egészségügyi beruházásokat, vagy bármilyen más egyéb olyan elképzelést, ami viszonylag egy nagy terület, ez körülbelül 7,5 hektár, amit egybe vagy töredezetten lehet értékesíteni. De ez nagyon kint van a város. Ja, most az óvoda épületéről beszélek most. Tehát ez az egyetlen egy olyan nagy, egybefüggő terület, amit a város majd értékesíteni tud. Ennek a végén van a Csiki pihenőkert, tehát ezért kell kimondani azokat a döntéseket a képviselőtestületnek, hogy ez a kettő relációjába hogy lehet megvalósítani a Csiki pihenőkertnek a fejlesztését. De oda érdemes fejleszteni, tehát az nagyon messze van, nem? Most a Csiki pihenőkertről beszélünk, akkor ott olyan állapotok vannak, amik lassan már nagyon rossz állapotok lesznek. Nagyon nehéz azt a nagyon jó funkciót ott biztosítani, amit ott jelenleg biztosítanak. Erre elkészült egy tervezési koncepció, amit alapján a tervező elkészített egy koncepció tervet, egy nagy épületet, amit megtárgyalt a tervtanács, ez egy szép épület, viszont a további egyeztetések folyamán, amikor jobban megismertem én és a főépítésziroda a Csiki pihenőkertnek azt a funkcióját, amit jelenleg betölt, és amit kíván tovább is betölteni, úgy éreztük, hogy ez az épület ezt a funkciót nem fogja tudni betölteni, és ezért most éppen egy irányváltást szeretnénk a tervező felé adni, ami képviselőtestületi döntés szükséges ahhoz, hogy ott inkább kisebb épületek épüljenek meg, és ráadásul ilyen úgynevezett nőtt városszerűen, tehát ilyen pavilonos elrendezéssel, ütemezhetően építhetően, tehát legyen egy olyan kisebb egységek, amik, hogyha az önkormányzat tud rá pénzt biztosítani, akkor megépül az első ütem, a második, a harmadik, és akkor így tudjon fejlődni a Csiki pihenőkert. Jelenleg ennek az egyeztetési fázisában vagyunk benne. Óvodával mit terveznek, hogyha kiköltözik onnan a Régészeti Múzeum? Hogyha a Régészeti Múzeum jelenleg az az elképzelés, de ezt is meg kell erősíteni, igen, a képviselőtestületnek, hogy akkor ide kiköltözzön, erre is folynak az egyeztető tárgyalások az üzemeltetővel. Abban az esetben a Régészeti Múzeumnak a telke és az épülete akkor az értékesíthető lesz, illetve hasznosítható. Erről még nem döntött a képviselőtestület, de ugye előbb meg kell valósítani azt, hogy ki tudjon onnan költözni, illetve sajnos ott olyan állapotok vannak szintén a Régészeti Múzeumban, hogy ott is viszonylag sürgős beavatkozás szükséges az állag megőrzés érdekében. A másik nagy tervezett beruházás az a vasútállomás mellé egy intermodális csomópont, egy P+R parkoló, buszvégállomás és egyáltalán ott a vasútállomás fejlesztése. Olvashattuk, hogy a Fidesz helyi elnöke ezügyben egyeztetett az infrastruktúráért felelős államtitkárral. Hogy áll ez a fejlesztés? Legutóbb ott tartottunk, hogy tervek készültek rá. Valóban egy évig tartott ez a tervezés, egy nagyon korrekt és nagyon alapos előkészítő munka alapján elkészült egy részletes megvalósíthatósági tanulmány, amit időben le is szállítottak, és ennek megfelelően mi időben véleményezésre átadtuk. Most ez a véleményezési eljárás van folyamatban, azabban az esetben, hogyha elfogadják a részletes megvalósíthatósági tanulmányt, akkor pályázhatunk arra, hogy engedélyezés és kiviteli terveket készítsünk. Ez megint egy hosszabb folyamat lesz. Abban az esetben, hogyha ezzel előre tudunk lépni, akkor beszélhetünk majd arról, hogy egyáltalán mikor és milyen körülmények között várható ennek az intermodális csomópontnak a megvalósíthatósága. Hát engem különösen érdekel, hogy miért ő egyeztetett a minisztériummal, de elfogadta meghívásunkat, itt lesz a szerdai műsorban, úgyhogy majd megkérdezem. Ezzel kapcsolatban csak annyit mondjon, hogy a tervek mit mondanak? Megéri itt fejleszteni? Tehát Budaörsnek és vagy a környező települések szempontjából ez egy megtérülő beruházás lesz? Mert mindenki azt mondja, hogy hát a vasútállomás az nagyon-nagyon kiesik, az nem cél. Ez, hogy megtérülő beruházás, inkább azt mondanám, hogy egy olyan lehetőséget biztosít arra,
ez a beruházás, hogy a tömegközlekedés tekintetében egy olyan lehetőséget biztosít a környező településeknek és részben Budaörsnek is, hogy tehermentesítődjön Budaörs területén részben a jelenlegi parkolási területek, illetve könnyebben lehessen bejutni a fővárosba. Tehát, hogy ez milyen szinten megtérülő, ezt így azért nem tudnám így könnyedén elmagyarázni, de mindenféleképpen azt gondolom, hogy ez egy támogatható cél, amit nekünk városként kell vizsgálni, és ezt vizsgáljuk is nagyon komolyan, ugye a Szilvás területe, egyéb területén lévő hasznosítások, tehát, hogy az intermodális csomópont milyen hatással van a Szilvás területnek a hasznosíthatóságára. Ennek a konstellációját vizsgáljuk. Egyenlőre úgy néz ki, hogy az intermodális csomópont kis, közepes és maximális tervezési lehetőségei közül inkább az optimális, tehát a középső megoldásnál maradtunk. Igen, ugye amikor a 4-es metró építéséről volt szó, akkor is azt hangzott el, hogyha kihozták volna a Virágpiacig, vagy mondjuk még tovább, akkor nem lett volna annyival több utas, mint amennyibe ez kerül, tehát nem hozott volna annyit a konyhára, mint amennyit ráköltenek. Hát ha itt is megáll egy nap 20-30-50 autó, nem biztos, hogy érdemes ezért ekkora beruházást végezni. A számítások szerint sokkal több autó fog itt megállni, és ráadásul még buszforgalom is oda ki fog menni, tehát és lesz egy új vasúti megálló, tehát ennek alapján úgy néz ki, hogy nem csak ennyi, hanem jóval nagyobb forgalomcsökkenés várható, és persze ehhez hozzátartozik az, ami nem Budaörs, illetve a környező településeknek a hatásköre, az, hogy akár a metró meghosszabbítása idáig az intermodális csomópontig, illetve egy olyan belső átszervezése a tömegközlekedésnek a városon belül, hogy messzebbre el lehessen jutni innen az intermodális csomóponttól, akár a déli pályaudvarig. De ez nem a mi hatáskörünk. Meg lehet, hogy majd az unokáink idején valósul meg. Még egy utolsó kérdés, amiről szintén lehetett hallani, ez a lakótelepi közösségi ház bővítése, újjáépítése. Hogy néznek itt ki a tervek? Van-e realitása annak, hogy ez megvalósul? A tervezés ott tart abban a fázisban, hogy több koncepciótervet vizsgáltunk meg, most a legutóbbi koncepciótervet azt elfogadtuk, és éppen most kezdődik el az engedélyeztetési eljárása. Ennek keretében, hogyha megkapja az engedélyezési tervet a hatóságtól a jogerős építési engedélyt, akkor elkezdődhet a kiviteli tervek készítése, és amennyiben a költségvetés ezt idén tudja támogatni, akkor erre is rövid időn belül az építésre lehetőség nyílik. Miről szól ez a terv? Tehát mi épül a közösségi ház helyén, vagy kibővítéve, felújítva, szóval mi lesz majd ott? Hát ugye két fontos funkció, az egyik a városi televízió kapott olyan minőségi körülményeket, amivel ott jobban tud működni. Ez a meglévő épületbe történik, ott a meglévő épületnek egy minimális átalakításával, padlósülyeztés, belső tartófalaknak a kivételével és olyan helyiségcsoport kialakításával, ami alkalmassá teszi ezt az épületet arra, hogy ott tényleg egy olyan minőségi szóval szolgáltatást tudjon működni. Igen. Ez az egyik rész, az épületnek a másik részébe egy bővítés készül, ahol meg egy olyan többfunkciós tér készül alapjába véve, ahol több minden lehetséges, a gyerekjátszósaroktól kezdve, a ruhatáron, a konyhán keresztül, olyan kisebb helységek is, ahol akár fitness és akár egyéb torna, tehát ilyen kis apró helységek, amiben olyan közösségi programokat lehet szervezni, ami nagyon jól kiegészíti a közösségi háznak a programjait. Megvalósulása pedig attól függ, hogy mikor tud erre pénzt áldozni a város. Sok mindenről beszélgettünk, sokáig tartott, de úgy érzem megérte. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk. Köszönöm szépen én is. Térei János író 1998 óta szabadúszó. Művei az Élet és Irodalom, a Holmi, a Jelenkor, az Alföld és a 2000 folyóiratban olvashatóak. Eddig 8 verseskönyve és egy novellás kötete jelent meg. Legjelentősebb munkája a Paulus című versesregény és a Nibelung lakópark dráma tetralógia. Hogy ez mit jelent? Az író legutóbb Salamon Suba László vendége volt a Jókai Mór Művelődési Központ beszélgetések sorozatának keretében. Akikkel egy hangot ütöttünk meg, hittük mondjuk 20 évesen, azokkal már nem találkozunk. Akkor is elvész egy ilyen ismeretség, hogyha nem azonos stílusban, vagy azonos
irállyal vagy elkötelezettséggel ír az ember, mert nincsen kollektív művészet. A művészet az mindig saját nyelven, és kell megszólaljon, és saját világot kell tükrözön. Vannak íróbarátaim, mondjuk Kemény István, aki itt nőtt föl Budaörsön, vagy Nádasdy Ádám, aki nyelvész is, nem csak költő, de azt kell mondanom, hogy nem tudnék mondani még egy szerzőt, akinek minden írását maradéktalanul úgy élvezem, hogy ez nekem szól. Az író zárt, sokszor elszigetelt világa, az alkotás folyamata és a mű önálló élete is terítékre került a találkozások legutóbbi beszélgetésén, ahol Salamosuba László Térei Jánost hívta meg vendégségbe Budaörsre a 2014-ben megjelent legutóbbi munkája apropóján. Térei János író, költő, drámaíró, a kortárs magyar irodalom egyik legtermékenyebb alkotó egyénisége. Alkotásainak a többsége vers vagy novella, de a szakma által leginkább elismert Paulus címet viselő munkája verses regény. Olyan tapasztalatokat szereztem, hogy nagyon könnyen cseveg az ember egy kollégával, de nagyon ritka egy olyan kollega, aki azt is megkérdezi, hogy hogy vagy. Elmondja a saját sikereit, elmondja a saját kudarcait, akkor örülj együtt, vagy sajnáld, ha tudod. Persze nem kényszerez, csak olyan gesztusokat tesz, hogy akkor kerülsz közel, hogyha átéled az ő örömét és bánat. Tehát ez nem csak a művészekre jellemző, de rájuk aztán nagyon. És mindjárt ott a sértődés, hogyha az ember nem csüng minden idegszálával a másik problémáin. És azt tapasztaltam, hogy ez hatással van rám is. Én azelőtt egy szófukar, visszahúzódó gimnazista voltam, tele gátlással. Maradt is ebből valamennyi, de ez a közeg mégiscsak felszabadított. Mondjuk a megmutatkozás vágya nélkül nincsen. Sem irodalom, sem semmilyen művészet. De meg is ijesztett, hogy azért ez a hiúság világi megnyilvánulásait szemlélni, az nem mindig szívderítő, hogy miközben valaki eláraszt a saját világával, gondjaival, nem kérdez. Ezen nincs kérdés. Ez egy fontos tapasztalatom a mostani magyar társadalomról, úgy egyébként is. Térei János az utóbbi időben már színpadi műveket is papírra vetett. Ezekről és az őt foglalkoztató emberi problémákról is vallott a beszélgetés során. A Városi Magazin után azonnal kezdődik az Alma és Fája. Link Ágnes beszélgető sorozatát ezentúl havonta egyszer rendezi majd meg az Adler Kávéházban. Első alkalommal Dévai Nagy Kamilla, Lisztdíjas előadóművész, és a színész fia Dévai Balázs volt a vendég. A beszélgetést felvételről közvetítjük hamarosan, de még előtte programajánló. Tehetséggondozó program indul gyerekeknek a lakótelepi közösségi házban kedden 16 órakor. A programra az olyan fiatalokat várják, akik még bizonytalanok önmagukban, képességeikben és kudarcokkal küzdenek. A színház több darabbal is várja közönségét a hét elején. Harold Pinter Hazatérés című családi drámáját nézhetik meg kedden 19 órai kezdettel, és Molière Képzelt beteg című klasszikusára is beülhetnek szerdán 19 órára. Ráadásul mindkét darab főszerepében Lukács Andort láthatják. És az Opera Beavató következő előadására is sor kerül az Adler Kávéházban szerdán 18 órakor. Ez alkalommal a Porgy és Bess lesz terítéken Dénes István karnagy úr tálalásában. És akkor a telefonszámunk 611-522, ez az új számunk, ezen érnek el bennünket. E-mail címünk szerkesztőség@bvtv.hu, persze ékezetek nélkül. Városi Magazinnal legközelebb szerdán várom Önöket, akkor, ahogy mondtam, ha terveink szerint itt lesz Nagy Sándor András, a Fidesz helyi elnöke, akit megkérdezek majd arról, hogy miért ő egyeztetett a szakminisztériummal a vasútállomás mellé tervezett intermodális csomópontról. Mindezt át szerdán este 6-kor. Mára köszönöm a figyelmet, viszontlátásra!